templomba kereszteltek, bírmáltak, ott volt a szüleim esküvője. Szóval a számomra az egy örökké emlékezetes. Az Állami Földmérési és Térképészeti Intézet meghirdetett egy 2 éves tanfolyamot, amire engem felvettek. Én 55-ben érettségiztem, 55. szeptemberben kezdtem el a tanfolyamot, ennek 56. júniusa körül fejeződött be az első év, tehát éppen elkezdődött a második év, amikor kitört a forradalom. Mint a gyerek, én mindig arról álmodtam, hogy mi van a hegy mögött, és akkor láttam egy orosz filmet, az volt az első színes film, úgy hívták, hogy Maximka, és amikor ott láttam azt az óceánt, akkor nekem az nagyon fontos volt. Nekem az életemben egy szó az a gyerekkorom óta mindig fontos volt, a szabadság. Ez nagyon érdekes volt, mert azelőtt én csak 2 legfontosabb dologra emlékszem, az, hogy majdnem mindig éhesek voltunk. És amikor mentünk az iskolába, és ettük azt a zsíros kenyeret, olyan finom volt, vagy elmentünk vidékre, és hogy volt vele egy kovászos uborka, vagy hagyma, meg egy kis só, az aztán már nagyon csodálatos volt. De hogy az ember aztán mondjuk csirkét egyen, olyan, az nem is létezett. Csak arra emlékszem, hogy éhesek voltunk, és az, hogy mindig féltünk. Hát én ott laktam az AVH árnyékában, és az ember mindig hallott valamit, az emberek mindig beszéltek, és akkor a félelem ott volt. És behív ez a tanító, becsukja a hátam mögött az ajtót, azt mondja, te ide figyelj. Most elmondok neked egy titkot, de az életedbe fog kerülni, ha ezt tovább mondod. Én meg te barátok vagyunk. És elővette a földgömböt, ami forog, forog. Azt mondja nekem, ide figyelj. És még egyszer ment megnézni, hogy az ajtó be van-e zárva. Azt mondja, ez a Szovjetunió, Magyarország, megfordította, és mondja, ez az Amerika. Az Amerikában, ami nekem nagyon tetszett, mondja, hogy mindenki, aki dolgozik és pénzét megkeresi, az az ő pénze. Nem úgy, mint itt nálunk, dolgozol, nem kapsz pénzt, és semmi se a tiéd. 35-en voltunk az osztályban, én kb. 8 kitüntetést kaptam, és akkor hát egyedül engem nem vettek fel a gimnáziumba. Tehát egy kacskarigós utat tettem meg, és akkor 1966-ban végeztem a Műszaki Egyetemet. És akkor rögtön dobbantottam 2 hónap után, 3 hónap után, diploma megszerzése után, a Jugoszlávián keresztül kiszöktem Ausztriába. Hát azért dobbantottam, mert hát annyira gyűlöltem azt a rendszert, az egyetemi évek alatt is a tudományos szocializmus, meg föl kellett vonulni az utcán, akkor volt a kuba-amerikai válság, és üvölteni kellett, hogy Kuba sí, meg Yankee no, és hogy nem volt útlevelünk, meg a származásom miatt, hát nem vettek fel az egyetemre, a középiskolában nem vettek fel, hát ezért gyűlöltem a rendszert egyszerűen. Képeslapokat néztem Franciaországról, Ausztriáról, Amerikából, és ez elcsábított. Meg az apám élete nehéz volt. Ő csendőr volt a 20-as években, 30-as években, és a második világháború után a csendőröket nagyon üldözték. Az apám, ő könyvelő volt, és a végén nem vállalta el azt a munkát a Sejpi cukorgyárba, hanem átment a Malomba, mint egy adminisztrátor, és a végén ő volt a portás. Egyetemre járva Gellért térről, Budafoki út sarkán, már az utolsó 2 évben mindig van, hogy is volt, jajgatás. Ezek a katonapolitikai osztályok.